November 19-én a kormány az egészségügyi, szociális és nevelési intézményekben dolgozóknak koronavírus tesztelést vezetett be az operatív törzs által meghatározott rendben és ütemezéssel. Több településen saját hatáskörben kezdték el szűrni az önkormányzati dolgozókat, például Bátaszéken is. A szűrés önkéntes alapú, így a munkavállalók maguk dönthetik el, hogy vállalják-e a vizsgálatot. A polgármester fontosnak tartotta, hogy megadja ezt a lehetőséget a hivatali munkavállalóknak, hiszen a közigazgatásban dolgozók is veszélyeztetettek az esetleges ügyfélfogadás miatt. A kormány is elrendelte, hogy bizonyos munkakörökben önkéntes alapon, de megkezdődik a dolgozóknak a szűrése. Így a mai napon a szociális ágazaton belül az idősekkel foglalkozó kollégák központi szűrése kezdődik meg. Önkéntes alapon működik, tehát gyakorlatilag minden kollega eldöntheti, hogy részt kíván ebben az akcióban venni. Egyfajta tájékoztatást kap éppen az aktuális egészségügyi helyzetéről a vírussal kapcsolatban. Néhány nap múlva az óvónőket is, illetve a pedagógusokat is hasonló módon központilag szűrni fogják. Ebből az apropóból gondoltuk mi azt, hogy a közigazgatásban dolgozók is hasonló veszélynek vannak kitéve, hiszen mi is ügyfeleket fogadunk, igaz, hogy már kicsit csökkentettebb módon. Mi is megkezdtük azért a védekezést a vírussal kapcsolatban, hiszen átállt a hivatalunk egy A7-es, illetve B7-es üzemmódra, ami azt jelenti, hogy osztottan vannak jelen a kollégáink. Viszont mivel egy hétig távol vannak a munkahelyiktől, ezért úgy döntöttünk, hogy megteremtjük mi is azt a lehetőséget, hogy akik visszatérnek a hivatali munkavégzésre, önkéntes alapon részt vehetnek egy gyors tesztelésben. Ez azt jelenti gyakorlatilag, hogy a vérükből kimutatjuk azokat a antitesteket, amelyek jelzést adhatnak, hogy milyen egészségi állapotban vannak, átestek-e esetleg a betegségen, vagy adott esetben nincs a szervezetünkben olyan anyag, ami a vírus elleni védekezéshez szükséges. Ezt a mai napon, azaz mindig a munkakezdés napján fogjuk elvégezni heti bontásban. Mivel önkéntes, természetesen a kollégák eldönthetik, hogy részt kívánnak venni. Amennyiben az eredményük pozitív, akkor a jelenlegi egészségi protokoll szerint megkérjük a kollégákat, hogy akkor a munkavégzést aznapra már be is fog fejeződni, vegyék fel a kapcsolatot a házi orvosukkal, és az egészségi protokoll szerint át fognak esni a PCR szűrésen. A polgármester azt mondja, azok a munkavállalók, akik az adott héten éppen nem a hivatalban tartózkodnak, home office-ban tudják végezni a munkájukat. Ezzel az intézkedéssel is próbáltuk a személyes kapcsolatoknak a számát és mértékét csökkenteni. Természetesen azok a dolgozók, akik nem a hivatalban folytatják a munkát, otthon úgynevezett home office-ban tudják a munkájukat végezni. Megteremtettük ehhez a megfelelő informatikai feltételeket, távoli eléréssel hozzá tudnak jutni az adatokhoz, információkhoz. Az itteni kollégák adott esetben szintén tudják az ő munkájukat háttérből segíteni. Azt gondolom, hogy jelen helyzetben talán ez volt a legoptimálisabb megoldás ahhoz, hogy a hivatali működést ennek a szintjét és színvonalát ne csökkentsük, hiszen azért az élet ilyen értelemben azért megy tovább. Viszont tudunk egy kicsit nagyobb figyelmet fordítani az egészségünknek a megvédésére. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy házon belül még nem tapasztaltuk meg, hogy valamelyik kollégánk betegséget elkapta volna, ezt a fertőzést. Reméljük, hogy a későbbiek során is ez így lesz. A városon belül természetesen már vannak fertőzöttek, az egészségügyi ellátásban dolgozóknak van tudomása arról, hogy fertőzésben részesült és ennek megfelelően karantén elrendelésre került. Oktatási intézményekben már volt rá példa, mind a három oktatási intézményben, az idősek nappali ellátásban is volt erre már precedens. Át tudjuk hidalni, hogy a működésben ez nagyobb fennakadást nem okoz, bár hozzáteszem, az egészségvédelem a legfontosabb. Az országos teszteléseket orvosi és gyógyszerész egyetemi hallgatók bevonásával végzik, minden héten egészen addig, amíg az operatív törzs másként nem dönt. Az eredmények nagyjából 15 perc alatt készülnek el. A teszteket és a védőfelszerelést a kormányhivatal biztosítja, mint ahogyan a szűréseken dolgozók elszállásolását és étkezését is ők szervezik meg. Tolna megyében hetente több ezer bölcsödei, óvodai és iskolai nevelő és tanár szűrésére kerül sor rendszeresen.